Nagy örömünkre szolgál, hogy elmondhatjuk nektek, hogy a legzseniálisabb evangelizációs iskolának lehetünk a tagjai és támogatói. Sok kurzusán vettünk már részt a Szent András Evangelizációs Iskolának, és azt mondhatom, hogy én személy szerint tapasztaltam és átéltem, hogy ez az iskola a mai kor emberét szólítja meg. Élményszerűek a lelki gyakorlatai, azt lehet mondani, hogy vidám és vicces és jó hangulatban zajlanak, és mégis egy mély tartalmat közvetítenek. Az én életemben az Isten kapcsolatot egészen megsegítette, a Szentírást központi helyre tette, a Szentírást megszerettette, és én azt gondolom, hogy ezt a jó ízt szeretném támogatni. Szeretném támogatni azokat a tüzes lelkületű evangelizátorokat, akik ebben az iskolában dolgoznak, akik mély átéléssel és hittel viszik az embereknek az Isten igéjét. Arra kérlek, hogy te is támogasd ezt a jó ügyet, hogy minél több emberhez eljuthasson ez a lelkiség, amit ez az iskola képvisel.